Vedd le azt a borzalmas maszkot. Nem. Ez nem lehet. Ez nem lehet igaz. A férjem elment hívni a rendőrséget, úgyhogy innen nem fogsz kijutni, Altagracia. Én mindig tudtam, biztos voltam benne, tudtam, hogy te vagy. Hallgass már, Ricarda, itt senki nem tud semmit. Micsoda aljasság. És végre levetted az állarcot, kedves. Micsoda idióta. Hogy éppen így áruld el magad. Megindító vagy, megindító. Én csak azt nem értem, miért leplezted le magad, ha a rendőrség nem tudott elfogni. Miért? Gyalázatos. Gyalázatos. Gyilkossá változtattad a fiamat. Mind a két fiam miattad halt meg. Gyalázatos. Elég volt belőled. Drágán meg fog fizetni minden gyilkosságért. Miért? Ne mondj semmi többet. Ha még egy lépést teszel, vagy bármit is kérdezel, megöllek. Nem. Altagracia, kérlek. Kérlek mindenre, ami szent, ne öld meg Marcust.